mondom. Remélem szem nem maradt szárazon. Bözsi néni Juliskával kivonult a Köszi-parkba, hogy a talált csodamagját elkaparja. A tervhez nagy reményeket fűztek. Minden rossz gondolatot előztek. A nénik azt remélték, hogy majdan csodaszép virágok teremnek, és ezzel majd Köszi-díjat nyernek. A kis magot betemették, ápolgatták, nevelgették, minden mozdulatát lesték. A növényke gyarapodott, és közben jól megszomjazott. Nincs mit tenni gondolták, és az esőtáncot eljárták. Tavasz után jött a nyár, kis növény burjánzik már, de virágot nem hozott, helyette jól meghízott. Nénikeink figyelgetik, a helyzetet egyre inkább nem értik. Virágágyást képzeltek el, de helyette egy répa figyel. Óriási, amilyet még nem láttak, és az eltávolításnak nekiálltak. Húzigálták, ráncigálták, de a répa oly makacs volt, hogy a földből nem is mozdult. Anakodtak, mit tegyenek, és a polgármesterhez mentek. Hol a Tibi? Jött hamar a polgármester úr. Fejét akargatta vadul, ő sem tudta kérdezni, csak tanácsot tudott adni. Forduljatok a faluhoz, kicsikhez és nagyokhoz. Hogyha tudnak, jöjjenek, segítsenek ti nektek. Hát, ha másnak sikerül, és a répa kikerül. Bólintottak, és megköszönték a remek ötletet. Nézelődtek, hogy kit szólíthatnának meg. Nem sokáig kellett várni, mert éppen arra járt Gedeon bácsi. Magyarország királya egy vicces, akit mindenki becél. Gedeon bácsi a nők Mámája. őt minden hölgy mindig úgy imádja, minden asszony keresi a kenyét. Gedeon bácsi a női fodrász, megyik a főhosszúrász, megszépíti a páciens fejét. Fodrászmester a répához lép, mint egy gengszter. És Jüli, de mást vele tenni nem mer. Az utcasarkon a bokron túl jött éppen a lelkész úr. Hát ki lesz a lelkészed? Melyik merted elvállalni? Megkérték az asszonyok őt is, hogy a répa ügyében járjon el ő is. Megáldotta ő a répát, de az továbbra
is a helyén állt. Isten veletekkel köszönt el, és a helyét váltotta a tanárember. Tanár úr tudományos dolgokat motyogott, de ez a gyökér rajta is kifogott. Nénikéjén szeme majdnem könyvbe lábadt ég, de nem volt rest, és ott termett a pék. Jön a Zola! Jön a Zola! Megszórogatta liszttel, sodorította tenyérrel, de nem mozdult a bestia, kifogott a péklegényen is. Így szomorúan kellett hazaballagnia. Nénikéink úgy gondolták, hogy itt valamilyen jó eszköz kell, ezért mentek a minden lényegesbe. Mondd meg a répát! De a növény nem mozdult. Így Ó, de gyerek béna vagy. az asszonykáink elkeseredve nézték. Gyúrja még a répára. De csalódniuk nem kellett, mert a vasutas csajot termett. Társaságával menetirányba vezényelte a ludas. Rossz trükket hányva adta az unalmas. Ez a vonat is a répa nélkül ment át, de új esély jött, a parasztember. Paraszt vagyok, Szentok vettek, adunk leszek, biztatjuk az udvaron. Billájával a gyökeret noszogatta. Mi a parasztnak a fülebotját sem mozgatta. Józsi néni és Juliska nagyon el volt keseredve, ezért az orvost hívta távrecsegve. Mondnak egy smiley-t előtte. Adjunk neki rendes pénzt. Dörög a haj, csak leomlás a mókus, nem segítek rajta, csak a pszichanalgus. Jött az orvos, sztetoszkóppal meghallgatta, de a répa szívverésre egyre csak azt hajtja. Nem húztok ki bebebe, itt maradok örökre. Nini, a falu határából nagy dübörgés hallik.
juttatják neki a répát. Ő megfogja a spanyafárját, racsnizgatja, húzza, vonja, még egy kicsit meg is tapossa. De a növény nem mozdul. A sofőrünk meg tovább indul. Kicsöngettek már a suliból is. Jönnek a répához a nebulók is. A kislány iskolában. Távozásra a répát felszólította, de az még zéró toleranciát mutatott. A rendőrnő így tovább ballagott. Biciklivel jött a postás arra, mert felfigyelt a sokodalomra. Biciklivel? Helyette kínált sorsjegyet, de a gyökér nem díjazta. A postást is kikosarozta. Özsike és Juliska úgy érezte, elhagyja őket az elő. De a park végében feltűnt a takarítónő. A takarító! A takarító! A takarító! De nem kesztyűs kézzel, elűzte a porcicákat is a seprűjével. De a galád nem díjazta a tisztaságot. Így a takarítónő is odébb állott. Köszi! Szabadon malac, utána a bővér, de megáll, mert elfáradt, mert kövér. Jaj, de finom, lesz ugye hulkai az asztalon, ünnepel, elfogy a bor, jól lakik végre minden rokon. Jaj, de jó, jaj, de finom, lesz ugye hulkai az asztalon, ünnepel, elfogy a bor, 50 ezresek! Répát elektromos árammal sokkolta, de ez meg a böllért nagyéppen letolta. Ezt látva a torfelvásárló is megállt, és hamar szerencsét is próbált.
sárgarépának ő is hiába beszélt a lelkére, az csak ült és nézett maga elébe. Nem volt már, akit a nénik megkérjenek, de jött a felmentő sereg. Egy személyben a köszi elnöke, aki egy... Nincs más, fogjuk most mi ezt. És figyeljétek meg, ez lesz a répavesztek. Elnöknő jó példát mutatva, a répa zöldjét elkapta. Mögé szépen sorakozott, ki e célért megdolgozott. Paraszt, a postás, a vas, a pék, az orvos, a butikos, a sofőr, a rendőr, a takarító, Dözsike és a két nebuló, a bőrlér és Juliska, és elindult az erőpróba. Húzd meg jobban, menjen a munka! Húzták, vonták, ráncigálták, és a vége az lett, hogy a Magyarországon ment. Kifordult az adottak, így termett a vége. Nézzetek csak, mi termett a tövébe? A szonkáink az öreget nézeket. A pálinkás jó reggel! Hogy mi áll rajta? Hogy helyet olvasni? De a nyelvük csak nem akar ráállni. Megkóstolják inkább a benne lévő rőrét, ami egyből megeresztette az egyikük nyelvét. Végül Juliska bekiabálta. Te Bözsi! Ezen az áll, hogy Kalinka. Nincs más hátra, csak járjuk el ezt a táncot, hogy jó kedvel fejezzük be a répás kalandot. Nagyon szétostok, nagyon csókolom, nagyon kedves kezi csókolom. Nekünk itt vagyunk, műsor csinálunk, a szívás mutat mi nem szeresség. A fejlődül a függöny, miatt vigyorlunk, szimpatikus testükkel nagyság mutatunk, nagyság mutatunk. Ez a mesterváros szolgatát, érettségi diplomátusan, szmaki csapok Fogd már meg ezt a csekket, mert túl drága! Fizess be!